Sziasztok! Engem Detko Dávidnak hívnak, ő pedig itt a feleségem Molly, és mi vagyunk az Emlékvilág csapat. Sziasztok! Nemrégiben találkozhattatok velünk a Cápák között 7. évadában, de mégsem vihettük be a több mint 300 képváltozatunkat, ezért úgy döntöttük, hogy a ti, azaz a vásárlóink kedvenceiből válogatunk. A cápákkal való beszélgetés során sajnos nem volt lehetőségünk bemutatni a kiállított képeket, ezért úgy döntöttünk, hogy egy videósorozatban bemutatnánk ezeket egyesével. Kezdjük is rögtön a legnépszerűbb képünkkel, ugyanis ezt rendeltétek eddig a legtöbben. Ez a képváltozat azért különleges, mert a fénykép mellett van egy hanghullámkép, amihez ha hozzáérintjük az okostelefonunkat, akkor nem csak kirajzolódik a hanghullám képe, hanem le is játsza a hangfelvételt. Ez a képváltozat bármilyen alkalomra adható, akár a közelgő Valentin napra, anyák napjára, apák napjára, de akár évfordulóra, születésnapra, névnapra vagy karácsonyra is szuper ajándék lehet. Az elkészítéséhez csupán egy fényképre és egy hangfelvételre van szükségünk. Majd megtervezzük a grafikai tervet, és jóváhagyást követően legyártjuk a képet. Ha ti is szeretnétek egy ilyen képet rendelni, akkor látogassatok el az Emlékvilág weboldalára. Ha pedig bármilyen kérdésetek vagy kérésetek merülne fel, akkor keressetek minket bizalommal.